Ebben a videóban mutatok nektek 2 olyan módszert, aminek a segítségével tudtok spórolni Temus rendelésen. Az egyik egy 100%-os módszer, amit általában bead a Temu, a másikat nem mindig adja be, ki kell tapasztalni. Mielőtt azonban belekezdenék a videóba, szeretnék elmondani 2 dolgot. Az egyik az, hogy még mindig nem állok semmilyen szponzorációs kapcsolatban a Temuval, a másik pedig az, hogy ha dobtok egy algoritmus támogató kommentet, azt megköszönöm. Ha annyit írtok, hogy nesze csicska, nekem az is jó. A legelső egy roppant egyszerű elven működik, a Temut böngészve találsz magadnak egy terméket, amit meg szeretnél rendelni, a probléma viszont az, hogy kicsit drágának találod az árát, ilyenkor mit tudsz csinálni? Nagyon egyszerű a dolog, fogd meg a terméket és tedd be a kosaradba, de ne rendeld meg. Csak tedd be a kosaradba és hagyd ott pár napig. Na most Temus Facebook csoportban is láttam, hogy több mindenki írta már, meg nekem is ezek a tapasztalataim, hogyha beteszel egy terméket a kosaradba, amit nem rendelsz meg, akkor arra a Temu valamilyen formában fog dobni egy kedvezményt, hogy ösztönözzön a vásárlásra. Na most ez valahol logikus egyébként, mert a Temu azt szeretné, hogy költsd a pénzed, és hogyha látja, hogy neked van egy termék a kosaradban, de valamiért nem rendelted meg, akkor arra nyilván fog dobni valamilyen kedvezményt jó eséllyel, azért, hogy ösztönözzön téged a vásárlásra. Na most itt szeretném leszögezni, hogy a Temu kicsit úgy kezeli a vásárlókat, meg az embereket, mint a szerencsejáték. Ugye a szerencsejáték az hogy működik? Legelsőnek általában ad neked egy kis pluszt, meg nyereményt, emiatt azt hiszed, hogy van esélyed nyerni, meg fogsz belőle gazdagodni, ezért szórod a pénzed. A végén pedig azon kapod magad, hogy sokkal többet költöttél, mint amennyit nyertél. És a Temu is valahogy így működik. Dobálja be neked a Temu a kedvezményeket, és végül azon kapod magad, hogy sokkal többet költöttél, mint amennyit ténylegesen nyertél a kedvezmények miatt, azokra a termékekre, amiket tényleg meg szerettél volna vásárolni, mert ugye a kedvezmények miatt olyan cuccokat is rendelgetsz, amikre amúgy nincs is szükséged, csak nem akarsz lecsúszni a kedvezményekről. Épp emiatt szoktam mindig azt mondani, hogy épésszel higgadtan végigmérve kell rendelni a Temuról tényleg olyan termékeket, amiket meg szeretnél alapból venni, mert ezekre a dolgokra tényleg jók ezek a kedvezmények, csak nem szabad hagyni, hogy beszippancson. Én senkinek nem turkálok egyébként a pénztárcájába, mindenki azt vesz, amit akar, ez csak egy jó tanács. Térjünk át a második módszerre, ami viszont mindig működik. Tegyük fel, megrendeltél egyszerre 5 dolgot a Temuról. Ugye a Temu a rendeléseidben ezeket csoportban kezeli, tehát nem szépen sorba írja ki egyesével a termékeket, hanem a rendeléseid fül alatt ott vannak, hogy miket rendeltél. Ugye csoportok úgymond, mert ha 10 terméket rendeltél, akkor a rendeléseidnél ott lesz az a 10 termék, hogy ez a legutóbbi rendelésed, ez a 10-es pak, vagy 5, vagy amennyit rendeltél. Na most, hogyha megnyitjátok a Temu alkalmazást, és lent rányomtok arra a fülre, hogy te, ugye ez átvisz a profilotokra úgymond, ott rámentek arra, hogy rendeléseid, és rányomtok egy ilyen rendelési kupacra, vagy csoportra, akkor alul fel fogja dobni a Temu, hogy árkorrekció, vagy valami hasonló, és hogyha erre rámentek, akkor a rendelésből fogtok vissza pénzt kapni. Nem vagyok benne biztos, hogy ez hogy működik, de nekem az a tapasztalatom, hogy a Temu nem az van, hogy rendelsz valamit, ami mondjuk egy hét múlva akciós lesz, akkor fogod a fejed, hogy basszus, hogyha egy héttel később rendeltem volna meg, akkor olcsóban be tudtam volna szerezni, hanem felkínálja neked a Temu, hogy ezt az árkülönbözetet, amivel akciósabb lett a termék, azt vissza tud igényelni. És így működik ez a cucc. Abban az esetben, hogyha megpróbáljátok ezt az árkorrekciót, és azt írja ki a Temu, hogy sajnos most nem tudsz árkorrekciót alkalmazni, vagy valami hasonló, akkor nem kell csüggedni, meg kell próbálni holnap, meg kell próbálni holnap után, egy hét múlva, szóval ez általában működik, csak jó időben kell erre rányomni, valamint nekem az a tapasztalatom, hogy egy ilyen rendelési csoportnál többször is beszokta adni. Tehát volt már olyan, hogy én rendeltem egy termékeket, több terméket, rendelés után 2 nappal beadott egy árkorrekciót, aztán rányomtam már akkor, mikor javában megjött a termék egy hónap múlva, és akkor is beadta. Szóval ezt mindig próbálgatni kell sok rendelésnél, és lehet, hogy jó pénzeket fogtok tudni visszakapni. Na most itt láttátok nálam a példában, hogy 18 forintot kaptam vissza, ami nem egy nagy összeg, de előfordult már olyan is, hogy 1800 forintokat kaptam vissza, meg ilyeneket. Nyilván, hogyha rendeltek valami 400 forintos vackot, az nem lesz annyira leakciózva, hogy több ezer forintot vissza tudjatok igényelni belőle. Minél nagyobb egy rendelés, meg minél nagyobb, vagyis drágább egy termék, annál nagyobb az esély, hogy nagyobb akció lesz rá. Mint említettem, egy 400 forintos dologra például nyilván nem lesz akkora akció, hogy
sok kreditet vissza tudjatok belőle kapni. Ennyi lenne ez a videó, én nagyon remélem, hogy tudtam segíteni, és volt köztetek olyan, aki ezeket a lehetőségeket még nem ismerte. Én megköszönöm a figyelmet, szevasztok!